Folyamatosan növekszik a használt autók átlagára a hazai piacon. Az egyik legnagyobb online kereskedés adatai alapján leginkább a benzines 1,8 millió forint körüli autókat szeretnék eladni a tulajdonosok. A piacon leginkább a külföldről behozott és az új autók vásárlása miatt lecserélt járművek keresnek gazdát. A használt autópiac folyamatos növekedése az töretlen az elmúlt negyed évben is. A használt autópiacon 50 ezer felett alakul az adásvételek száma egy hónapban, ami 18%-kal magasabb, mint az egy évvel korábbi érték. Ugyanígy az új autó vásárlások száma is fölfele megy, illetve a behozott használt autók mennyisége is folyamatosan növekszik. A külföldről behozott használt autók száma a 2008-as gazdasági világválság óta nőtt meg jelentősen. Ennek az az oka elsősorban, hogy 2008 után drasztikusan visszaesett az új autó értékesítés, és ebből kifolyólag így már a válság után 8. évvel a használt piacon bizonyos modellek tekintetében hiány mutatkozik. Ez pótolja az évek óta egyre nagyobb számban bejövő külföldi használt autó. Ebben az évben gyakorlatilag 140 ezer használt autó fog bejönni az országban. Tavaly ez 120 ezer volt, minden évben egyelőre ez növekszik. Az átlag életkort gyakorlatilag egy minimálisan javítja, illetve a környezetvédelmi osztály tekintetében, főleg az Euro 3-as, de inkább Euro 4-es motortól jönnek be ezek a gépkocsik, és azt gondolom, hogy ez egy kicsit pozitív változást okozza a környezetvédelmi értékekben. A szakértők szerint még néhány évig többségben lehetnek a behozott autók az újakkal szemben, viszont jelentős változás, hogy az importált autók között egyre kevesebb dízelt keresnek a vásárlók.